Jelenleg első építkezés utáni begyűjtésnél vagyunk. Nagyon fontos ugye a begyűjtések előtt, hogy megnézzük ez az arc, hogy néz ki. Hát ez nagyon nem is szomorú, inkább mérges, mi is azok vagyunk, mert amint látszik a termelékenység 20%, és például itt egy mészáros 1250 alapanyagot termel. Nincs plusz terület, és mondjuk ide be lehetett volna még építeni egy cseréptetős házat, hogyha ezt mondjuk arrébb tesszük, ideig kihúzzuk az utcát, és akkor még 2500 aranyért építünk még egy cseréptetős házat, de most ettől tekintsünk el. Ugyanis tudjuk azt megteremteni, hogy eufória legyen, ne lázadás. Muszáj helyeket teremtenünk, vannak kulturális épületeink, amiket le tudunk tenni. Itt az amfiteátrumot amit le tudunk tenni, értékben legalábbis csak 1000 arany, viszont helye nincs. Cseréptetős házat most, semmilyen házat nem tudunk most eltüntetni. A cseréptetős ház is 50 embernek nyújt menedéket, úgymond, és csak 25 szabad emberünk van. Úgyhogy először kénytelenek vagyunk beszedni ezt az 1250 alapanyagot, eltöröljük, most már nincs szükségünk rá, és most akkor le tudunk tenni egy amfiteátrumot. Megvárjuk, míg felépül. Jó, felépült, nézzük, most már kevésbé agresszívak. Most már a termelékenység 60%-át tudjuk beszedni, 3750 alapanyagot tudunk beszedni a következőből, de ez nekünk még most sem igazán elég. Egészen addig akarunk menni, amíg nagyon-nagyon boldog lesz itt mindenki. 50 szabad lakosunk van, tehát most már egy cseréptetős házat például el tudunk innen tüntetni. El is tüntetek innen, muszáj beszedni előtte. És akkor megint feljebb ment. Egyébként a lakosait már csak boldogtalanok. 80%-át tudjuk beszedni a dolgoknak, a pénznek és az alapanyagnak, de a következő szinthez szükséges 12 boldogságot szerezni még. Nézzük ezt, hogyan is tudjuk megszerezni. Nagyon korán vannak itt a területek elosztva, úgyhogy variálunk egy kicsit. Nézzük meg, hát ide még nem tudunk letenni egy amfiteátrumot, sehogy se. Ezt a házat nem tudjuk eltüntetni innen, mivel még 0 felszabadítható lakosunk van, vagy 0 lakos van. Úgyhogy kénytelenek vagyunk beszedni még egy mészárost. Itt már 5000 szedünk be, ez már mindjárt jobb. Eltüntetjük innen. Ide teszem a házat. Mi most se tudjuk a házat eltüntetni, mert 25 lakos nyitunk, de le tudunk tenni viszont egy amfiteátrum. Van helyünk az amfiteátrumra. Na már a termelékenység 120%-a, hát ez már nagyon jó. Nem elégszünk meg, még 100 egységnyi kell a következő szinthez. Hát kénytelenek vagyunk megint csak egy mészárost eltüntetni. 7500 alapanyagot tudunk beszedni. Eltöröljük. Arrébb tesszük igényesen ezt a házat. Beteszünk egy amfiteátrumot, bevárjuk, míg megépül. Megépült. Már egy csillagos, lelkesek a lakosok, 150% termelékenység, 9375 alapanyagot tudunk egy mészárosból betermelni tulajdonképpen. Most már simán be tudjuk szedni ezeket az egységeket. Lett egy csomó minden. 25 000 általában
egy nagyobb épületnek vagy szabónak a alapanyag szükséglete. Általában pénz mindig van. Figyelni kell arra is, hogy mekkora a szabad lakosság, mennyi épületet lehet letenni, illetve mondom az alapanyag az, ami eleinte érdekes. Mivel pénzből eleve több van, inkább szabót tennék le. Inkább alapanyagtermelőt tennék le. Erre az amfiteátrum most nincs szükség. Azért tőlem ezt, mert igazából csak 1000 gorba kerül, tehát nem fogja a büdzsét annyira durván megérinteni. Egyébként egy mészáros is nagyon olcsó. 2500 aranyba kerül, mint ahogy a cserépítősház is 2500 aranyba kerül. Tehát ezeket könnyű megépíteni, letörölni, mivel egyből gyakorlatilag utána is visszatermeli saját magát. Nyilván, hogyha lázadnak a lakosaim, akkor nem feltétlenül, de más esetben viszont igen. Letettem ezt szabót, még van 25 000, itt többféle ötlet is lehetséges. Lehet olyan például, hogy leteszek még egy mészárost. Csak hát van egy probléma. Egyrészt nincs hely, másrészt lakos sincs, tehát erre is kell figyelni, hogy vagy azt csinálom, hogy kitörlök itt 2 mészárost, és akkor már lesz 50 lakosom, és le tudok tenni egy szabót, vagy leteszek cseréptetős házat, egyet pluszba valahova, de akkor megint csak törölni kell itt. Hát most legyen az, hogy 2 mészárost törlünk. Jó. 2 mészárost töröltünk, van itt 20 000 alapanyag, ezzel most egyelőre semmit nem tudunk kezdeni, 25 000-nél tudunk értelmesebb dolgokat csinálni. Úgyhogy alapanyagtermelőt sem tudunk letenni. Bárhogy mozgatjuk a dolgokat, akkor se tudnánk, illetve muszáj lenne törölni valamit, ez amfiteátrumot akár törölhetnénk is. Csak ugye megint az a helyzet, hogy nincs lakosunk. Van még igazából szabad hely, úgyhogy akár egy darab cseréltetős házat is építhetnénk, például ide lehetne egy cseréltetős házat. Használjuk ki egy kicsit jobban ezt a területet. Ez itt becsapós, hiába mondja, itt út nélkül van egy csomó út mellette. Egyből le tudok ide építeni mellé egy cseréltetős házat. Most még egyet le tudnék építeni, vagy tenni. Hogyha ide is tennék, tehát nincs út, hát veszek innen. Ide nem kell még egy út. Még akár ezt is elvehetném. Ez se kell ide. Meg ez se kell ide. Van 2 pusztultunk, nem töröljük, mert minek pazarolnánk azt az 1000 goldot. Úgyhogy még le tudok tenni még egy cseréptetős házat. Más nem tudok letenni. Megnézzük most milyen lesz a lakosság. Nem változott nagyon. Tehát vissza fogja majd termelni azt a pénzt, amiért letettük. 6250 aranyat termel, és hogyha töröljük, akkor 6250-et kapunk vissza, ugyebár miközben 2500-ba került. Ez a második lépés a kvantum építkezésnél. Lehet, hogy van ennél, simán lehet egyébként, hogy van ennél egyébként egy jobb módszer, de ez sem egy rossz. Ha már itt vagyok, egyébként nézzük meg, miket építünk. Ugye az ágyúsok a legjobbak, azokkal az első 2-3 napon a kvantumban igazából pusztítani lehet 0 bónuszokkal. Ha esetleg megsérülnek, elhullik 1-2, akkor még ilyeszokkal könnyedén lehet futni. A harmadik igazából már teljesen mindegy. Mondjuk egy ilyet tesz. Lényegtelen. Majd amikor
nem is alapanyag adományozás, hanem hadsereg adományozás kell termelni, akkor én az IASZ javaslom, mivel annak a területe a legkisebb, az IS telepnek a területe a legkisebb, mindegyik ugyanannyiba kerül, mindegyik 100 lakos, és de igazából értékben ugyanannyit érnek, viszont mármint az adományozásnál, viszont a dárdavető az drágább megépíteni. Nem az épületet, hanem magát az egységet. Itt, ha már itt vagyok, akkor ezeket a termelőket is megnézzük. Mindenképpen ezt javaslom építeni, mivel ennek a legkisebb a területe. Ezek meg így teljesen mindegy a többi. Úgyis csak ezt fogjuk építeni. Ennek régebben volt jelentősége, most már csak ezt érdemes építeni. Lehet, hogy ez is változik később. Köszönöm a figyelmet. Békés szeretet.